Csak szólam van! Gyerünk, Raúl! Dani, gyerünk, Raúl! Gyerünk, Dani! Dani, gyerünk! Gyerünk, Dani! Utána, Raúl, ez az! Meg is van! Nem baj! Ricsi, megy rá a kettesre! Följebb, Emi, följebb! Ott az Emi! Menjél, Ricsi! Toljad! Ez a toljad, Ricsi! Toljad! Bálint! Labdára, Réka! Bálint hagyjad! Védőtől távolabbi oldalra! Védő... Azaz! Ez a Domi! Jó, Parázzon! ez a szép Dominik, jó! Ott jön mellette! Enne! Ez a Domi! Hátul! Ott a Laci! Mellette! Ott a Bálint! Menjél már, Bence! Rálövök! Nagyon jó volt, gyerekek! Gratulálok! Dominik, ott kell hagyni! 12! Dani, maradj ott kinn a szélén! Bálint, menj a 4-esre! Dominik, menj már a 3-asra, fia! Bálint, Roki, hagyjad! Hagyjad! Aki nem hagyod! Gyerünk, Raúl! A Dominik mögötted! Gyerünk, Domi! Tolás! Ötös! Úgy van! Jó volt, Dominik! Dominik! Hajrá, vonal! Domcsi, menj a 4-esre! Domcsi, menj a 4-esre! Ricsi, gyere a 10-esre! Domcsi, 4-es! Ricsi, gyere már! Jaj, de király vagy! Hajrá, vonal! Finomos! Hagyjék, érdem! Ott az Emi ön felé! Ne bánj, Domcsi, nem kell. Macsi! Bálint jobb kezéhez akkor! Hatos! De ráugrott! Hátul! Jó, állj föl! Állj föl! Emi, figyelj már! Szép! Ez a Domcsi, vedd el! Matyi, nem hagyod! Ez az! Simán megvolt. Nem hagyja ki, hát hogy Linka, menjél bekelni, Dominik, menj be centerbe! Tamás! Hol hagyod ezt 2 méteren üresen? Én megörülök azt. Én meg. Előtte keresztbe, Réka, menj előtte keresztbe! Valaki! Matyi! Gyerünk, ez a szép Domi! Jaj, mit műveltél? Bravo, Domi! Szép volt! Mit műveltél, te jó Isten? Mit műveltél? Bravo, Domi! Semmi baj, jó volt! Szép volt, Domi! Hajrá, Honvéd! Hajrá, Honvéd! Hajrá, Mónor! Gyerünk, Réka! Nem! Gyerünk, Réka! Menjél már bent! Azaz, Bence! És miért? Jó, állj föl, Mati György! Menj közelebb! Nevetke beljebb! Lövés! Fütyült, hogy ők jönnek szabadra, és a Bence elúszott, és elvett. Hát de mit gondolt, azért úszik oda menni, sok kedve? Laci! Sipkulta nem vettek. Jó, nem maradj, akkor Matya, öljön be! Hát jó volna, erősebben fújnál Erősebben kell fújni a sipot. Nem azért úgy kell, mert nincs jobb dolga. Figyelj oda! Félelme. Az nagyon szép volt. Az nagyon szép volt, amit
Hol van nektek a fejetek, hogy amik bent van? Szól a síp! Az egész strand hallja, hogy sípolnak, de meg elütöd! Szólja. Utána még nem mész ki, az egész utad azt csinálva, hogy ki vagy állni. Oda kell figyelni, nem csőlátással, a szem ellenkezőnnel. Azt állították. De meg nem tudod meg tudja oldani, de nem ugyanazzal a felmárat. Jó, megy. Hátra álljon, Gyerekek, menjél fel! Gyerekek, menjél fel! Kibicnek könnyű. Ákos! Hajrá, vonal! Laci! 12! Megy a meccs, gyerekek! Dani, zavarja! Ott a Dominik. Agad! Laci, kerüljen! Csinálom. Nem hiszem erre, Audi.Ányára úgy hosszú érte, igazad van! Rohánynak kifelé! Rohánynak rossz kézen ki! Labdát! Finoman! Réka, feküdj fel a vállára! Oké, Frippo! Jó volt, Bence! Raúl, másik oldal! Semmi! Matyi, nézd! Matyi, figyelj már! Dominik, menjél! Ti menjen már segíteni! Induljatok el! Induljatok már el! Domcsi! Hogy vigyázz! Matyi! Doki, labda! Levente föl, 2 méter! Föl a Leventének! Ricsi, menjél! Ott lesz a Bálint! Jobb kezéhez! Jó passz! Gyerünk Bálint! Alázom! Betolja! Bálint, gyerünk! Ez az! Gyerünk, Dani! Menjél már, Ákos! Kutya pályát. Gyerünk! Dominik! Adjad, Dani, csak zavarja! Domcsi, ott a hely, menjél! Menjél, Domcsi, ott a luk! Matyi, ez az! Nem értem, mi van ezzel. Itt a Doki! Jó! Levente meg, mozdul meg! Jön a Levente kikapása! Ricsi! Ott a labda! Menj rá, Ricsi! Jó, Ákos! Bravo, Ákos! Menj följebb! Itt a Mándoki! Jó! Gyerünk, Réka! Gyerünk, Réka! Szép! Hajrá, Honvéd! Hajrá, Modor! Két a labda, nem megállni, hogyha majd húzva ki a két tempó. Hát hogy kell? De lassúzzál már, ugorjál már rá erre! Gyerünk már! Hajrá! Igen, hogy lássam a... Hajrá, Modor! Hajrá, Honvéd! Levente, zavarja! Bence, menj a labdáért, Bence! Ricsi! Zavar! Ott van Dominik, úgy van! Menjél Domcsi keresztbe, Domcsi! Kerüljen! Ott a hely! Matyi, vigyázz! Nem hagyod! Ez a Raúl! Jó volt! Föl a Levente, jön két keresztbe, ki a Leventének, kifelé! Gyerünk, Ricsi! Ott az Emi! Éka, gyerünk! Gyere ki! Menjél, Matyi! Be volt forgatva. Jó volt, Emi, gyere vissza! De nem ért hozzá. Hátra! Be volt forgatva, de nem ért hozzá. Gyere hátra! Hozzáért. A kezére is, szabad. Álljatok már mellé, Réka! Tehát nem fogta az embert, mikor beforgatta. Mert akkor ötös, így van. De miért? Ez a fosztok volt, hogy soha nem magyarázott mit. A kamera. Matyinak a harcban. Menjél rá megtenni hátra! Doki! Menj egy centre! Gyerélek, gyere! Második ötlet keresünk, amit nem adnak meg.
Nem csináljuk meg első szándékban. Nem kiadjuk. Egy-két gól bemelte jönni. Azzal, be vannak kóstol bármint vagy összes. Találd meg az emberet! Macsi fekvő! Haza! Menjél már, Raúl, menjél már! Segítsél már neki! Nem engedj el! Fogja a lábát! Oda minden fúj! Ott a gól! Úgy van! Jó volt! Szép játék volt! Szép volt Réka, szép volt Domi! Felé figyelek, hogy mi van mögöttem. Ha előbb elindulsz, oda tudsz segíteni. Várjál! Laci, indulj el! Laci, indulj el! Laci! Jön a Laci, Figyelj, Réka! várd meg! Ez a fordul! Fordul! Az hátra, Réka! Hátra! Amikor ide kiért a szélén, Tamás! Bence, ott állj elé! Levet labdát, levet! Réka! Ott a Réka! Ott a Réka! Menjél már, Raúl, menjél már, menjél! Indulj el, Raúl! Raúl, Raúl, menjél! indulj el! Menjél, Raúl! Raúl, menjél már! Laci, labda! Gyerünk, Vonor, hajrá, Vonor! Ó! Hát lefejeztek a... Állj föl! Állj föl! Nem, hát elébe fejeztem már. Közelebb! Fekszek fel! Közelebb! Na! Jó van, bravo! Jó rekord! Gyerünk, Raúl, gyerünk, Raúl, gyerünk, Raúl, gyerünk, gyerünk! Gyerünk! Gyerünk, útra, Raúl! Vigyázz, Raúl, vigyázz! Nem mész ki előre! Ennyi! De másfél hátra fele! Befele! Bence! Össze, Bence, össze! Ne beszéljetek! Szép volt! Húzta, vigyázz!